magyar szakembereknek köszönhetően hazánkban is elterjedhet a gyorsabb és biztonságosabb technológia. Ez a korszerű és a többihez képest olcsó tetőszigetelő anyag jól hajlítható, -10 és +150 Celsius fok között megtartja előnyös tulajdonságait, ezért a kémény és falszegélyezéseknél tetőablakok környékén nincs szükség bádog szerkezet beépítésére. A lemez aljára olvasztott, modifikált bitumen emulziós réteg biztosítja a légmentesen záró tetőszigetelést, amely jól bírja az időjárás viszontagságait. Persze csak akkor, ha kellően megtisztított és porszáraz palára ragasztják a tető felújítása során. Az újfajta technológia légmentesen elzárja az egészségre ártalmas azbesztet tartalmazó palát a környezettől, tartós és esztétikus szigetelést biztosít, és megfelel a hazai építési szokásoknak is. Középületeken, ipari létesítményeknél és a családi házaknál egyaránt alkalmazható. Éppen ezért támogatja az ipar műszaki fejlesztését.